Sziasztok! Én Horváth Ferenc vagyok, és Pál Dániel Levente a Budai Anyák Kelet felé indultak el című verses kötetének a bemutatóján vagyunk most. Én rögtön azzal kezdeném, Tani, hogy 2022-ben jelent meg az előző kötet, a Családon belüli erő, ami azt gondolom, hogy eléggé kapcsolódik is ehhez a kötethez, most beszéljünk erről is, de hogy ez érdekelne, hogy a két kötet között, a másfél két év, ez tulajdonképpen milyen mérföldköveket vagy állomásokat tartogatott, amik során eljutottál eddig a kötetig. Egy jó film választás volt annak a könyvnek, de annak a könyvnek a nagy része nem alapvetően nem tudom. Olvastad, akkor ezt tudod, hogy mennyire nagy volt. És kettő között rájöttem arra, hogy bizonyos kor fölött alanyúves írni lehetséges. Megírod, hogy száll gyerekat, megírod, hogy rossz az élet, és az olvasói ránézett vissza, hogy 42 évesen. Miért nem jött jó az élet? Miért írt arról, hogy miért akkor jött? De nem magáról kezdeni, bizonyos kor fölött annak a halúriájára válik, vagy nevetségtárgyára válik, vagy észesen veszi és teljesen szépült, és válik, és elődötte, amivé válik, hanem akkor kezdj el tematizálni azokat a dolgokat, amik tényleg fontosak lehetnek, akkor találtam ki, hogy igen, közben én nem esetet fogok írni, hanem balladákat fogok írni. Én hát, hogy mit lehet balladában írni. Itt lehet balladat írni, nem tudom. Vagy az irodalomban egy jó ideig elítélt ballada hagyomány, nagyon számomra hogy balladákat, és hogy lehet így aktualizálni, hogy elnek találni hozzá, hogy fókuszkötet találni hozzá, ami működik, és elmondja akkor. És Istennek is működik akkor. Miért működik? Igen, ezt akartam is külön kérdezni, hogy magát a ballada formát, hogy találtad meg, mert van egy ilyen nyilatkozatod, amit nemrég mondtál, hogy szépnéztél, mint Arany János, és rájöttél, hogy neked balladákat kell írnod, de hogy nagyon érződik az első pillanattól kezdve az, hogy ezek mennyire eltávolított szövegek, vagy hogy sokszor női perspektívából szólalnak meg, vagy olyan témát fontolgatnak, amiből egyértelművé válik, hogy ez nem alanyi költészetről. Ez is érdekel, hogy például ez a női perspektívából való megszólalás, ehhez hogy viszonyulsz, vagy mennyiben okozott nehézséget, könnyedséget, stb. A tengeri hántás, és melyik az, amikor nem számítottam, hogy érettségizni kell, nem tudom, milyen negyedbőben megölik a bácsivelőt. Most a negyedbőben ifjú kezdődőben lehet, hogy emlékszel, noha nem volt, az ányazattomra, aki mossa. És a pont ez jutott az eszembe, talán a nagyobb. De hogy pont ez jutott az eszembe, hogyha Arany János, nem egy ikoni gondolája az álmodnak, hogy milyen jól meg tudta írni ezt a történetet, egy nőről, aki válságkörzetbe került, amit valahogy jól rosszul megoldott, de aztán mégsem tudta megoldani, egyre mostanában tapasztalta a személyes ruhát. És azóta is támogatják, és emlegetik, és hogy valamiért működik. És akkor nagyon sokan
aranyvalladákat, meg a keltevalladákat, meg más valladákat, meg mindenféle másokat, hogy valami történik, és valahogy a szeretnő reagálnak arra, hogy mi történt, és leginkább nem tudják megdolgozni azt, ami történt. Nagyon hamar rájöttem, hogy egy olyan történelmi figurák. Kicsit érdekelnek, jobban ráássam magam, és mi érdekel? Olyan dolgok, amik most történnek, amiket lehet úgy aktuál politizálni, hogy az nem egy propaganda vagy ellenpropaganda lesz, de mégis olyan fontos társadalmi kérdésekről mondani. Ezt a jelenségekről mondani a dolgokat, ez érdemes megérhet írni. Ekkor született meg az, hogy metapolitikus tudományát, ami középpontba kerültek, csak jól évben valamilyen szakmával szembesülő nők, hogy is mondjam, sokkal több nővírnek bekerül életek során, mint amennyi férfi, és ha már nem magamról akarok írni, akkor itt van a téma. Mi ne úsztam el, ne vesztem el, belehelyezkedni ebbe a helyzetbe, ismét Arany János, nézzük meg, hogy működik, hogy sikerült érvényes lesz el, amit szeretnél kapcsolatban mondani, hogy a feltessér lesz egy Én szeretnék megtenni egy olvasmányt, mondjuk kettőt, mondjam én, az elejéből, a Balada a hosszú hajú lányról, és legyen még a madarak. Balada a hosszú hajú lány. Egy hajszányira volt. Szétús hajkodok. A régi fotókon csodálta felmenő földét, derékig, vállít, csípőjét, tengerárni hangzókat. Ötöszöré védelmező elmúltként dolgozik. Másik, gyönge szívő szövetként. Egyik szégyenlő szoknyaiba fonta, másik szerelme között volt a pikkotőző sáv, úgyhogy könnyeinek lett a mikor mutatott a történelemben, vagy a ház, mikor mit vett el a politika, vagy a gyár. Az ő hajába is, ahogy belekapott a szél, szállt magasba, mint a szűrőből felijedten seregénye, egy hajtányba. Ahogy szép szerelmet érte, az olyan ellenáll. Úgy tudott ilyenkor nézni, mint egy gyermek, ki annyira örülve visszatett. És ő ment a fordulásra. Rövidebbre igazítatta figuráját, így még jobban is áll. Fordulódott a tükröt. És szerelmes virágba volt. És ahogy szép szerelmet érte, az olyan ellenállhatatlan volt. Úgy tudott ilyenkor nézni, tekintete volt a simogatás. Meglányult az ellenér, felgyorsult a szívdobogás, és ő ment a hozzá. Rövidebbre igazítatta figuráját, így még jobban is áll. Fordulódott a tükröt. Egy hajtányra voltak. Szenvedélyüknél elhív valami az üres várlója. Úgy magad. És ahogy szép szerelmet az olyan ellenáll. Úgy tudott ilyenkor nézni, mint szarvas figyeli árnyas folyóparton mit sem sejtő nőstény a fotózóként repült. És ő ment a hozzá. Rövidebbre igazítatta figuráját, így még jobban is áll. Fordulódott a figuráját. De a gyönyörűságban alámosan egyre többször megálló hirtelen harag és indulat, a
féltékenységben nincs semmi természetesen. Hiába érezzük, ha és ahogy szétterelnek, az olyan erően átadnak. Úgy tudott ilyenkor nézni, hogy éhes vércselesén udvarogó dácsoló zsidét. És ő nem tud hozzá. Rövidebbre igazítatta figuráját, hogy ez jobban is áll. Fordulózott a figuráját. Hogy gyanakodott? Vagy csak úgy ott kezdve volt a pohár után. Vagy a pohárjon után. Nagy hangulat. Gyorsan búrjáló természetet örökről. A családi fotókon. Valahogy mindig feltűnt egy hitel. Földön, derék magasságban, áldomásra tartva, de így csak a szájhoz emelve az alja. Mikor hogyan hagyták, amit a politika gyász, mikor hogyan fogadták, amit a történelem, vagy a ház. És az ő kezdve is, hogy felkapta, hogy itt lejtette a szél, keringett a félőzőték között, hogy keresztül élete a szeretnének után. Szép szerelmem, kérlek, menj el hozzá, hogy jöjjön a hajadból fölött a hajtó fejem. Szép szerelmem, kérlek, menj el hozzá, hogy jöjjön a hajadból simogat a fejem. Szép szerelmem, kérlek, menj el hozzá, hogy jöjjön a hajadból űz a tekintetem. Szép szerelmem, kérlek, menj el hozzá, jöjjön a hajadból csillag is a kezem. És ment a hozzá, rövidebbre igazította figuráját, és jobban is áll, fordulódott a figuráját arcán. És ő is jobban szereti. És ő is jobban szereti a kedvéletet. És ha így szeret, akkor így szeret. És melyik volt a másik? Csak úgy fordult. Szóval széles mondanak. Évtizednyi éjszakát és varjat szeretettek egyszer volt, hol nem volt reménye Istennél. Kiszedegedik a régieket, érintetlen adják az útszíneket. De mert nem csak ennyi az élet, ezért egy gonosz öregasszony apróra morsolt árulásokat szól a divergő galambok közül. Aztán az öregasszony hazaindul. A madarak egyedül maradnak, felfutkodnak, s meghalnak. Merev testüket másnap reggel egy magyarországi kisgyerek szedeti össze az iskola felé ment. Ha kitakarítod magadból a halált, még először az életet. Így álmodulunk, itt a tüskény fölött levágott szárnyunk összeér, a fától leheleten ölel áll. A fél száraz levelet kitalálják búvónak neked. Ha mennél a vándormagarakkal, mesélés tárgyára vesznek, és viszlek minden el. Végre felfele nap, hosszú árnyékot hagyják a földbe, szép ment a megnemelt idő, minden fél után elkezdték tapasztani. Miért ezt a képesek választottak? Azért, mert ez a következő kérdésem, hogy nagyon sok szempontból bemutat szerintem ez a kötet kb. Egy témát, vagyis hogy nagyon sok koncepciózussága, de hogy sok oldalról körülbelül járva ez a koncepció, és említetted az előbb, hogy nagyon sok nő megnyílt neked, de hogy ezt úgy értem, hogy nagyon sok történetet hallottál valószínűleg, de hogy az érdekelne tulajdonképpen, hogy hogyan kezdett összeállni
ez az egész, és aztán említetted ezt a Buda címbe is beemelt Buda dolgot, mert ugye ez egy nagyon fontos kérdés szerintem, ami most felmerül, hogy érződik még ez a Buda és Pest közti különbség, mert értem ezt, hogy a Buda a jólét, de hogy kelet fele indulnak el a budai anyák, szóval hogy miért ez lett a cím, hogy te nagyon össze akarom foglalni ezt az egészet. Mert ez egy frappáns cím, ami jó van, mire felkapja az ember a fejét. Rögtön is magyaráztam Budát. Igen. Na igen, de az anyák például ezért nagyon áttranszformálódnak egy idő után, nem? Mert hogy először mindig fontosak lesznek a gyerekek, ezekben a szövegekben, aztán egy idő után meg már el tudják hagyni ezeket a gyerekeket. Szóval, hogy ez is változik, meg változik az, hogy egy ilyen folytonosságot érzek én abban, ahogy olvasom, tehát hogy mondjuk nagyjából a közepén a kötetnek van a címadó vers, és aztán úgy kezdődik, hogy és aztán jön a következő szöveg, az és a férfiak kapták, el is kell jutni eddig a pontig, amíg bejön a címadó vers. Meséltek itt a szerkesztési folyamatokról? Azért kezdtem ezt az éssel, mert ez egy ilyen immédiát. Egyszer csak ott vagyunk, hogy valami van, és benne vagy a közepén, és valami történik. Nem véletlen, abban van egy lendület, abban van egy energia, amit itt lehet dobni. Hogy jutunk el odáig? Előtte a előző könyvemben, a két könyvemben 8. kerülettel foglalkoztam, ahol oda költöttem, hogy egy alkotói kutatásokat végeztem arról, hogy ez milyen az élet, és arról írtam 5-600 oldalt. És akkor lehet azt mondani, hogy miért mondhatnám azt, hogy itt ez történt, hogy volt hogy van egy csoport, vagy egy folyamatosan artikulált problémakör, amit szerintem velem is szemben elmondani az interneten, mert legalábbis azt mondják, hogy ez üzenet, hogy ezek a posztok, vagy szövegek artikulálják, hogy nőnek lenni mennyire rossz. Ezért. Mert a patriarhátus, mert a toxikus elnyomás, mert a férfiak, mert a házasság, mert a valós sikerült házasság, meg a beteges narcisztikus kapcsolat, mert a jönnek, és az jön, hogy itt rossz. És az igaz, hogy rossz, de minden létező felfoghatja úgy magát, akár egyébként, akár csoportjegyét, rossznak élnek minden. És akkor ez hogy lehet úgy, hogy nem mozgalmár dolgot kezdett el írni, vagy nem lakásokat kezdett el fogalmazni, vagy nem tüntetéseket kezdett el tervezni, vagy nem traumatikus terápiás szövegeket kezdett el közteretni, hanem úgy tematizálni valaminak, hogy ezek létező problémák, sokszor megszokott problémák, és akkor nem biztos, hogy azok fogalmazzák meg a problémát, amit tényleg szenvednek tőle, hanem leginkább azok helyek, akiknek nincsenek erre, szavaik nincsenek erre, nyelvük, de a leginkább szenvedők, korábbi 10 évennek a tapasztalata, nem tudják elmondani, hogy nekik mi a bajuk, mitől szenvednek, mi bántja őket. Hogy nem nincsenek olyan nyelvi képességek birtokában, nem tudják ezt elbeszélni, vagy nem nincs olyan közönségük, akár egy jó barát, pszichológusról nem is beszélnek, ezt fizethetetlen, akár az, hogy az elnyomásnak, az önmagadban való probléma elnyomásnak egy táncika az, hogy te megfosztod önmagadban a szavaktól, hogy magad irányítod a szavakat, hogy el tudod mondani azt, hogy mi bánt, akkor az olyan homályos és megfoghatatlan rossz érzéssé alakul át, mégis könnyebb létezésre. És ezt kezdett el érdekelni,
meg azt kezdett el érdekelni, hogy ebből hogy én, mint aki totálisan megtalálni ezzel, írókat, hogy tudok ebben új témákat, valamiket tudni, hogy arra járni tudni, hogy járjatok fel. Témát is elmondott történetet, és úgy elmondott történetet, hogy ez egy házisan évvel később is működő, olvasható, értelmezhető, fogalmazik, hogy ezek szeretnek ki fog később történni, mert hogy már ezt ilyen olvasatokkal. Ennél gesztustal akartam gyakorolni, egyszerűen ezek a helyzetek, vagy a szituációk, vagy ezek a témák érdekeltek annyira, hogy túl sok tragédia van, és túl sok kibeszéletlenség van, hogy annyira nem, hogy valami ráadott. Amivel nagyon sok a hazályos volt, nagyon sok kibeszéletlenség, és nagyon sok az olyan elmondhatóság, akár a visszatartásokkal, és a történelmiségükkel együtt, amit lehetne. Így megfogalmaz, hogy így elbeszélve, és akkor tök mindegy, hogy a kezdő nevet, vagy nemet, vagy Igen, és reflektált is arra, hogy vagy hogy szerintem az egy érdekes kérdés, hogy az utóbbi időben elég sok szövegodott úgy, hogy szorosabban olvastam szövegeket az átlagnál, és hogy nagyon sok verses kötetben előjött ezt, hogy reflektálunk arra, hogy írunk verset, írunk, stb. Egyrészt érdekelne az is, hogy ezt érzed a tendenciának, vagy hogy te a saját magadat abban ha mondhatjuk, hogy tendencia, hova pozícionálod, de hogy én konkrétan most az Egy Dániel névre hallgató Tojás is című versre gondolok, és ezt majd utána szeretném is, hogyha felolvasnád, meg nekem ez volt az egyik kedvencem, jó, 69. oldal, hogyha mondhatok ki ezt, ez volt az egyik kedvencem a szövegből, vagy a kötetből, mert szerintem sok mindenre rávilágít, de hogy ez érdekelne tulajdonképpen ez a kicsit eltávolodás, és aztán elmondod, hogy eltávolodsz az eddigi beszédhelyzetektől, és elmondod, hogy te most írsz. De ennek a váltásnak a miértje is érdekelne, vagy az, hogy ez tulajdonképpen hogy is került ide bele? Ez egy csalás a részemről, mert 25 évvel ezelőtt írtam, egészen. De eszembe jutott, mert Indiáról szólt, és akkor jöttek az indiai versek, és akkor megszabadon előtt 25 évvel később egy kifutít beletisztálva. Nos, akkor elképzelek valakit, aki ezt leírhatja. És a tárgyai megtelnek élettel, és akár egy seb is lehet a tárgy. Feltétlenül emberek sebesülése. Inkább arról írok, amit ismerek. Egy író nem kéne, hitelesen kell írnia, szenvedélye zavar is ügyek, és kosárban a törvényi varrás alatt a legnagyobb összebiztaságban kevernek egymáson másik. Egy burok, egy szérnel lógó Dániel névre hallgató Tojás is. Ez a világ tökéletes ehhez a körülötte, csak megpróbálja kissé alkalmazkodni, amint a napfény kettészakítja a teret. Gyerünk Indiába. A Ganges tiszta vizében szülött meg Dánielt, és Goánál megfőztetik az óceánban, majd felökleni egy szent tehén, és elrabolja egy szent majom, és összetett valami betegséget. Gyerekek sem akarok már. A kábítószer és nőszer után a világot meg kell váltani. Vagy úgy kell hagyni változatlanul. A világot megérteni azonban nem érdemes. Megérteni a szomszéd szobát érdemes, amelyet nagyobb napfényára kell. Inkább elbújok a fürdőkád mögötti szűz szobokban, soha senki nem ér. Sötétedés után csendben feltakarodom a lakásból, és másnap elutazom Indiába. Inkább képtelen vagyok felemelni a környezetén Szirütiába ragadókat, inkább minden alkalommal új kezdést és új befejezést iztatok be. Mindaddig, ami nem kezdődött leálljon, azt lapolgatva, mit is csináljak a kezdet és a befejezés között.
lehet, hogy azért tetszik nekem a vers legjobban, mert amikor ezt írtam, akkor a is lehettem minket. És ezzel a csalással, hogy ezt visszavettem, mégis működik. Na igen, de abban nekem most az érdekes, hogy egy 25 évvel ezelőtti szöveg, majd hogyha azt gondolom, hogy a 2022-ben megjelent kötet után kezdte el foglalkozni ezzel a anyagokkal, akkor mondjuk az elmúlt 2 év szövegei. Tehát, hogy ez érdekelne, hogy ráadásul itt a végén említett is neveket, hogy kikkel dolgoztál a szövegeken, vagy kinek a tanácsait fogadtad meg. Szóval tulajdonképpen az érdekel, hogy mondjuk a sorrend, hogy a ciklusok, hogy a szerkezeti felépítés, ez hogyan alakult ki. Hát én úgy működöm, ennek korábban tudni kötve, hogy mivel egy szerkesztőnek küldeném el az anyagot, addig nagyjából kész van az anyag. Tehát összerakom a sorrendet, összerakom egy koncepciót, összerakom egy ívet, egy vázat, és akkor konzult. Nem egy nyersanyagot, nem egy ilyen kopasz családát adok neki, hogy hát ilyen ezeket írtam, akkor összekéne valami könyvkényszer van, akkor rakjunk össze valamit, hanem értem, ezt a lehetőséget gondolni előtte. Most az, hogy felsorolom a neveket értésként, az nem véletlen, hiszen megkértem volna kétszer-kettőt, hogy foglalkozzanak az anyaggal, majd meglehetősen neveket nyilván nem mondok, meglehetősen utolsó pillanatban azt mondták, hogy családi okok miatt, ezt sem tudják vállalni, és akkor rögtönöznöm kellett. Rögtönözve úgy is, hogy elkészüljön a könyvkészre, nagyon nehéz, hiszen mindenki nem terhelve, meg berakott munkát, nem kell küldeni. Stb. És akkor igazából a szívességbankból lehívtam a megfelelőt. Figyeljétek, olvassátok meg, mert oda kell megjelenni a könyv, akkor később el fogjátok olvasni a könyvet, kodjuk ezt előre, itt a kézire, és akkor nézzétek meg úgy, hogy legyetek egyfajta szuperolvasó. Elérjétek meg, tesszük, nem tesszük, és akkor nincs arra idő, hogy szerkesztő, meg akkor azt nyilván, aki szerkesztő lehetett volna, lehetne, azt nem hozom abba a helyzetbe, hogy belekényszerítem, hogy hát, ugye van 10 napot, neked megkölt, és közvetítünk, még azt, tehát ez neki kicsi, vagy vállalhatatlan, még akkor is, hogyha sok hozzászólni. Nem. Olvassátok el, kritizáljátok, írjátok, hogy szabadon bármit, aztán, hogy is mondja, négyet tetszett, egyet nem tetszett, bármi demokrácia benne van. És akkor én nagyon köszönöm ezeknek az embereknek azt, hogy gyors olvasással, viszonylag tényleg nagyon rövid alatt, pontosan precízek, jó meglátásokkal, végigolvasták úgy anyagot, hogy a lehetséges sutaságokat, vagy baromságokat, vagy hülyeségeket, vagy tisztángokat, és szeretnék felhívták a figyelmet, mindig megmondottak rajtuk, aztán megtaláltak. Tehát így szerkesztők nincs benne, amit én összeraktam koncepciót, már azt írtam el neki. Ez ennek a könyvnek a története, ami most így elhangzott, egyébként nem érdekes. Ezt nem tudjuk, de hogy ilyen módon szerkesztőnek vagyunk, hogy ezt munkakönyvét. Azt mondtad, hogy nem akarták történelmi dolgokkal vagy figurákkal foglalkozni, de hogy szerintem nagyon sok aktualitás van ebben a könyvben. Gondolok itt Greta Thunbergre, gondolok itt a pandémiára, és azt mondod, hogy érdekesnek tartod azt a kérdést, hogy mi lesz ezekkel a szövegekkel majd, vagy mi lesz ezekkel a szövegekkel, vagy mi van ezekkel a szövegekkel most. Nyilván ez minden szerző esetében így van, hogy kíváncsi ennek a hatására, de hogy itt nagyon aktuális. Szóval az érdekel, hogy nyilván annak kapcsán, hogy ezek bekerültek ide, én azt feltételezem, hogy te ezeket örökérvényű emlékeknek tartod, mint mondjuk a pandémia, vagy hogy nyilván azok, akik megélték, azok mindig emlékezni fognak rá, de hogy az érdekelne, hogy mondjuk képzeljük el, hogy 100 évvel később,
szerinted egy ilyen pandémiás szövegre, vagy egy Greta Thunberg szövegre, hogy fog tekinteni az olvasó? Egész fogalmaz. Ez nem érdekel. Valahogy. Hogyha valakinek a kezébe kerül a szöveg. Ezek úgy mellékesen szerepelnek benne. Hát a Greta Thunberg is egy vicces felsorolás van, amikor a férfi elmélkedik arról, hogy a kert, csak a Szentházusztó, Rusztó, Greta Thunberg szövegeket olvasott, ezek kitalások, létező szereplők, pandémiás és létező szereplője volt az életnek, valakik írnak a pandémiáról hosszú köteteket, írjuk gyamult, regényeket, verseket, esztéket, mindenfélét, ez életem legjobb az időszak. Végül. Ezek annyira kicsit nüanszok ezekben a szövegekben, ahogy elővetésben 100 év múlva azt mondják, hogy ezt úgy értjük, 100 év múlva azt a szöveget fogják elővenni a kortársadalmi irodalomban, többléket is kicsoda, akik gond nélkül értenek. Tehát mindegy, hogy most még itt tartunk jónak vagy rosszak, az úgy sok magyarázat, hogy lábjegyzet kell hozzá, nem fogja elővenni ezt valami egyetemi hallgatónak talán a listára. Az ettől a szerzőkkel belábjegyzetelni, egy részpontára, akkor ez elég. Nincs semmi van. Mert akkor összeszedni is érthető. Nézzük, előzőaktól szállítani a szövegekből. Túl szokott a pillanat, túl szokott a szövegben, akkor ez itt nagyon nehéz. Ezzel nem kell foglalkozni. Ez most sem működik, amit élet, vagy amit elolvasod. Ha már neked magyarázni kell, vagy bárki, aki megérti, hogy magyarázni kell, akkor ez már halott szöveg. Túl sok kommentárját. Még kicsit még sok kommentárját hozzá, akkor kukat. Én boldog vagyok, hogy nem vannak olvasók, akik nem írnak el, hogy így meg, hogy gondoltam, hogy itt legyen. Mert az tényleg elvesztetnek De ami talán érdekesebb, az hogy nagyon sok bibliai vagy vallási utalás is van, vagy ezek gyakoribbak, mint mondjuk a pandémiára történő utalás. Csak így hasonlítésre mondok párat. Biblia, Isten, próféták, angyalok, menny, Mihály, az előbb volt Dániel próféta, szóval egyrészt érdekelne az ő szerepük is, másrészt meg még visszatérve még mindig erre a Dánieles versre, az is érdekelne, hogy azért az, amit a legelején mondtál ennek a beszélgetésnek, hogy nem írt alanyi verset ebbe a kötetben, azért az, hogy ott van a borító, hogy Pál Dániel Levente, és ott egy Dániel próféta, ez kicsit megüti az olvasó szemét szerintem. Szóval, hogy ez is érdekelne, hogy erről te mit gondolsz. gyenge voltam, de bocsánat. Másik kérdés részre válaszolna, mert a Biblia sokkal erősebb nyelvileg, mint a pandémia. Azért nem lehet nyelv. És sokan megfogalmazták az akkori érzéseiket, nem lehet nyelv. A Biblia, ne a Bibliáról beszéljünk, hanem bizonyos Biblia fordításokról, mert azért tudjuk magyar nyelvet, azt tudom használni. Azok nagyon-nagyon erős nyelviségű szövegek, amit most élő költőként izgalmasnak találtok felülőzni, újra használni. Mégis elő tudnak hozni egy olyan kódolást, ami jó, nekem meg az előnyöm hátrányom, hogy 8 évig egyházi gimnáziumba jártam, kötelező visszannal, tehát sokkal inkább belőlő módot, mint aki világi gimnáziumba járt, és ugye az csak egy epizód volt az irodalomoktatásban, és kötelezően a valláshoz. De amikor ezeket elővettük, akkor mégis inkább egy picit jobban játszani olyan közös szintre, és nyilván a tényleg tökéletes. Valami, amit azért összekombináltam aztán a McDrive-vel, meg a mindenfélével, mondom, hogy ez nem volt elég nyelvnek
sehogy sem volt erős. Volt egy rövid élmény, különösen Magyarországon nem is volt akkora élmény, mint mondjuk az olasz vagy a brazil barátainak, hogy sorra húzottak el, és tudom, Tudaszjának tekintek a volt esetben a szállóban, a kórházakban, vagy a hatalmas házaknak a folyosóin, elképesztő pandémia látottak nekik. Ja, alanyiság, hát önkéntelenül kicsit belekerülni. Tehát ez nem egy nincs benne egy ilyen írtási különbszer, kísérlet, hogy egy semmiképpen ne kerüljön bele, hanem csak annak a játéka van az, hogy nem az izgat, hogy velem mi történik, hanem vannak témáim, amik izgatnak, és akkor közben néha én magam is eszembe jutok, hogy lehetséges téma arany, de kívül. Olvasod Réti a Címadó verset? Nem olvasod szerintem? Igen. Egy női vers, de sokkal erősebb női. Akkor hívnunk kell volna egy színésznőt, nem? Egy női értelem. Jó. De akkor utána olvasd fel a párját. Jó. A budai anyák kelet felé indultak el. És egy napos délután a budai anyák kelet felé indultak el. Maguk sem tudták miért, és mi vonzotta őket rozsda övezett karmai által megmart vadvidékek felé, de felkerekedtek, és hátrahagyva mindent, egyszerre elindultak. És a keletiben vagy Pest határában bevárták egymást, hogy együtt menjenek el, ki tudja hová. Férjeik és szeretőik álmélkodva nézték, és tárva nyitva felejtett ajtót, és a közös fotók körül megrepett falat. Gyerekeik még a szomszédos kertben játszottak a szomszéd gyerekekkel, ők mindezt majd csak akkor veszik észre, ha hiába követelik este a vacsorát. S ma először fogmosás és altatás nélkül egyedül alszanak el. És a budai anyák, mintha nem lenne holnap, csak mentek kelet felé. Egyik a Tinderen talált magának örök társat, másik a budai templomokban begyakorolt bársonyos feloldozásokat cserélte volna valami kényelmesebbre, törvénytelenebbre. Egy másik megmondta, hogy a család fenntartó már csak kedden, foci után, meg vasárnap reggel, mikor végre a heti stresszt rendesen kialudtam, néz rá úgy, mint szarvasbika a szarvasünőre. Egy másik meg arra vágyott, hogy amit a filmekben látott, amilyen végre nem egy tengerből ki kell a selyemlepedőt összegyűrni, hanem egy véreles konténer rozsdásodó gazdagéjét, mint azokban a filmekben a szovjet partizánasszonyok, a sörgyári munkáslányok, a kubai szövőnők, 8 óra munka után szélehúzódva egy érintetlen zugban. És a budai anyák, mintha nem lenne holnap, csak mentek kelet felé. Az egyik 3 gyereket hagyott Pesten, nagyok már, majd anyjuk lesznek minden második héten, a másik fényes karriert dobott sútba, elégszer verte már fejét az üvegplafonba, megunta. Egy másik végigküldette az életét, molinót emelt, plakátot ragasztott, aztán a világ szakasztott olyan maradt, mint ami ellen ő, meg még nagyon sokan fél életükben csak vonultak, hát most már vonuljanak mások. Én elmegyek keletre, keletig meg sem állok. És a budai anyák, mintha nem lenne holnap, csak mentek kelet felé. Az egyik azért, mert férje kikölcsönözte magának minden második péntek éjszakát, ő meg hiába artikulálta a társadalomkritikát, hűmögő falakba ütközött, süket fülekbe kiabált. Egy másiknak meg abból lett elege, hogy nincsen férfi, már mint bátortalan, ő azt akarta, hogy gyerekát úgy fogják meg végre, hogy érezze magát veszteg, mint akit jól helyre tettek, de legalább úgy, mint az a bizonyos menyecske a népdalokban.
Egy másik meg csak ment a többivel, ha mind keletre megy, abból baj nem lehet. Ki a fene maradna Pesten és Budán egyedül nő, akit majd körülnő, az ott maradt félhülyék önsajnálata nem. És a budai anyák, mintha nem lenne holnap, csak mentek és mentek kelet felé. Az egyik meg Köri tanár férje miatt hozott túl sok kompromisszumot, miközben azt hallgatta, mióta virág a világ, hogy kompromisszumokat amatkozott, egy másik meg kiábrándult abból, hogy hős férje csak a Facebookon forradalmát, amikor a papucsot bakacsra kellene cserélni, és feltépni az utcakövetet, mindig azt válaszolja, üljünk le, beszéljük meg. Egy harmadik meg kamaszkori szerelmét hagyja most Budán, maradt, mi volt az ígéretes lehetőség, elodázott lehetőség. Egy negyedik meg azt nyilatkozta egy német újságnak, hogy férje 10 éve csak mondja és mondja, hogy majd elviszi őt egy új hazába, ahol polgárhoz méltó lehet élni, aztán egy villanykörtét sem tud betekelni. Bezzeg ez a városi értelmiség által megvetett és nem érzett borsodi senki úgy ásol tetőt, úgy rakja a cserepet, hogy németbe meg spanyolba hívják, és alig tud itthon pihenni, annyit kell nyugatra melóba menni. És majd beleépítünk új otthont, új országot, új házat, új hazát, és a végén szülök majd neki is egy csodaszép kisbabát. A budai anyák, mintha nem lenne holnap, csak mendegéltek kelet felé. Egymásra mosolyogtak, és a nap rájuk, és elégedetlenség és öntudat gyümölcszággá változott a Miskolc-Tisza pályaudvar átterében. Nagyon hosszú. És a férfiak kapát ragadtak a csapatépítő tréningre. És a magukra maradt férfiak szakmákat kezdtek tanulni. Hasznos dolgokat, amivel életben maradnak, ha bármi lesz, apokalipszist ismernek, vagy minden második hív egyedül a gyerekkel. Az egyik fúrt, faragott, egész ügyesen összerakott, IKEA szekrényt és polcot, és büszkén küldözgette a fotóit mindenkinek, ő meg a bolt. A bolt meg ő. Ugyanúgy mosolyoghatott a Ferenc és koronáján is. A 7. napon maga a teremtő. És a napokra a férfiak szakmákat kezdtek tanulni. Valahogy boldogulni kell ebben a világban. Az újrakezdődő életben, az üres lakásban, és láthatóvá vált láthatatlan múltban, mindegyik csomagtalálban. Az egyik gyöngyöt kezdett szintén. Így számolta a napokat, láthatástól láthatásig, a rákörű emlékeket és rémeket, meg valahogy el kellett írni. Egy másik mindenféle kurzusokra írkozott. Az asztrológia, a tarot, kicsit sem hasznos dolgok, de a csontkovácsolást nem bírta a keze. Az aurát meg egy annyira sem látta, mint szarvait a tükörben, amikor legjobb barátja második fejét elvitte egy körbe. Egy másik, meg a konyhában próbálta ki magát. Kezdte a bambuknál, őszak, de muszáros hús. Tök hődelékbe rántás, és ahol ügyesedett, úgy lett a lágyból keményetanyás. A másik a kertbe ment. Felhangon olvasta a növényeknek, Szent Ágoston, Rustó és Gréta Thunberg legszebb mondatait. Majd ahogy leszállt az este, zseblámpával követte a mesztelen csirák fényes nyomait. Egy másik meg elhatározta, aranyokon át is gazda lesz. Pandémia alatt indult a képzés. YouTube videókból okosodott. A szőlőt így kell megtenni, a napraforgó merre forog, a disznó röhög, a tyúk volt előtt, aztán jött a tojás. A panellakásban gyümölcsöt hozott a sok éjszakány tanulás. Egy másikat mindig is izgatott az ásmunka. Megpróbálta, sörögvesbe állt a dereka. Megnyomod a fele. Egyszer nem fér bele a
gyerektartás és a fizioterápia. Vagy csúszik-mászik, annyira fáj, hogy nem mehet osztrák iskolába a fia. Egy másik elszegődött minden hétvégén egy autószerelőhöz, hitt abban, hogy az olajszív, a szaknyelva, a lelőtt borosta, vagy minden megvás műhöz francia kulcs lett a tétel. És végül fehér maripák valóhagyta a sok istelen exfél után hátrahagyott gyászakadásos. A másik szomorúan nézte, hogy radikalizálódó exfeje milyen fürgén és ügyesen varja fel a fekete egyenruházra a solymot, a keresztet, a villámló csillagot. Mire először se kötni, se nyerni nem tudott. Aztán jobb hiány kereste. És végre kipróbálta a mézes kalácsreceptet, amit asszimilációban és pedáns nagyomája ráhagyott. Egy másik minden hétvégén a nyaralójuk mögé az erdőbe ment ki, és benne ezüstös fejszesuhanás játszott a vállóper minden tartságának húrosok terén. Egy másik varni kezdett, úgy stoppolta meg az oknéját, mint egy isten. Nem maradt megölözött pont a fehérjére, csodájára járt a férfiát. Az egyik parkettázott, csitott, lapkodott, egy másik lettel festett, nem unatkozott. És a férfiak kapát, haszát ragadtak a csapatőzítő tényekkel. Aztán az egyik így, a másik úgy folytatta. Az önsorsontásnál mégis sokkal jobb a munka, a kétkezű munkaterápia. Aztán volt egy, aki nem tanult meg semmit. Úgy volt, ahogy maradt. Távra néz szemmel, azon csodálkozott. Mi volt a baj, ha ő mindenben segített? Mi nem volt elég, ha ő mindent is csinált. Mindenhez értett, és mindent is tudott. Miért tűnt el kelet felé tűztársa, szerelmes, kedves, ha egész idő alatt puha tenyeréből hetett. Mi hiányzott, ha vele és neki köszönhetően a semmi és minden volt. Hol maradt el mögötte, amíg ő a gyerekekkel előre lovagolt? A kötet egyben hosszabb volt, szóval azt is olvastam, hogy még annyi kérdésem maradt, hogy azt írta a Jászberényi Sándor az előző kötetnek a főszövegében, hogy több mindent írt a magáról a címről, de most a lényeget ragadom ki, hogy egyrészt ott van nyilván abban, hogy társadalmi erő az összetartás is, de ott van az a plusz egy hiányzó szótag, ami a köznyelvben van, tehát a társadalmi erőszak mondjuk, ami a gyakorlati elhangzása ennek a formulának, és hogy itt is a nyelv nagyon fontos szerintem ebbe a kötetben, mármint, hogy amit te is említettél, hogy bibliai dolgok, vagy vallási dolgok keverednek a fingerrel, ami most többször elhangzott ebbe a két szövegbe, szóval egyrészt amúgy ez is érdekel, hogy benned hogy fér meg ez a kettő egymás mellett, bár szerintem ez mindannyiunkban ott van valahol, hogy ilyen nagyon sokszínű szövegvilágok keverednek, de hogy az érdekelne, hogy hogyan tovább, ez a legbézikebb könyvmutatós kérdés, amit fel lehet tenni, de hogy mondjuk nyelv szempontjából hogyan tovább, tehát hogy téged most mi érdekel nyelvileg a jövőben. Figyelj, a bibliai szövegben szinte túl térleges, hogy valaki vallásos, hogy elmegy katolikus misére vasárnap reggel 9-kor, aztán amíg a többiek szenttanulnak, ő nem gyógy meg, fogja előzgetni mindent, végig tölteni, hogy itt van neki lányok 50 méteres tölteni.
ilyen. Semmi különös. Más pedig ilyen visszatalálmány volt, az a versfilm, amit mondtál, családon belül erős, mert össze hiányzik az, amit megszokott mindenki, és túl lehetett ideologizálni. Engem arra izgatott, hogy amit összetart valami, ami robbanásig feszül, aztán elmarad a robbanás, vagy nem marad el a robbanás. Tehát ha valaki hozzáment valakihez, vagy örülött valakit, abban van egy erő. És ezért alakult annyira könnyű a kapcsolat, mert nem annyira könnyű felbontani. Tehát nem egy gyors sikerű. Hát, ha tényleg valaki a Tinderen, akkor a föld úgy van, Ramonnal, szóval többet nem keresel meg, ez egy gyors sikerű megoldás. Házasság már nem az. De mégis számtalan házasság, és ez a néhány szarul sikerült. Nem ment el. Addig, ameddig elment. De ilyet mondtak, amit szerettél. De volt benne erő. Hát én el akartam megnézni, kurva, hogy megkönnyebbülés volt, amit elhúz, de egészen addig, te hitted azt, hogy az, ami erőt képvisel. Ami egy ilyen tudat paradoxon az ember életében, miért az ember életében, hogy ragaszkodtam az a dolgokhoz, családokhoz, legrosszabb azokat látni, amikor örökséggel összeadták, testvéreinkel, hagyatékon összeadták, addig közel álló emberek. És ami addig képen néz volt, azt a másik odaértő. Hogy te bezzed már akkor, a házasságban. De nem tudom elengedni, mert a kapitányok sokszor könnyű. Fáj, de könnyű, de jó, nincsen. Senki is társadalom, sosem nem lakja. Most fejeztem be ezt a könyvet, most jelent meg ez a könyv. De azt tudom mondani, hogy én azért nagy írásból élek, hogy legtöbbször olyan dolgokat kell megírnom, amit nem nagyon izgatnak. Darabokat, dalszövegeket, képzőszak dolgokat, színházaknak dolgokat, stb. Amiket tudok azonosulni, mert tudom rakni magam, de nem a saját témám. Hál' Istennek megrendelésről nagyon sokan. Azt, hogy ezt a vonalat viszem-e tovább, vagy nem viszem-e tovább, egyelőre, ami az elmúlt egy évben készült vers, kb. 100 oldalai, az ebben beszélni. Az összes többi tisztáztam, van még egy 30 oldalai ilyen két sor, ami jól hangzik, vagy egy limpár, ami jól hangzik, ilyen kis jegyzetek a telefonom, nem vagy használom, vagy nem használom, de dolgozom nagyban a következő könyvemen, amit próza lesz, címe az, hogy különösen ritka érzések könyve, és végigjárom az egész 20. meg 21. fejezetet, belefűzöm a családtörténetemet, és belefűzöm nagyon sok mindent, amit én tapasztaltam, láttam. Olyan lesz, mint a 8 keres könyvem, csak a helyszín nem egy kicsi területrész lesz, hanem a környék. Mert hál' Istennek elég sokat tudtam utazni életemben, elég sok embert megismertem, és így gyűjtöttem a mindenféle sztorikat, semmi nem volt összeülethetetőnek, kicsit társadalomellák, anekdoták, akármi, de mégis jól megírva, szórakoztató tud lenni. Egy ilyen nagyon, hogy egyszer csak lapozol, Kuba, lapozol Brazília, lapozol Mandúria, lapozol Egyiptom, jól megírt történetek, valahogy átvészélem beszélni. Vagy én fogalmam is, hogy olyan legyen őket. Most kezdtem el ennek a múltbeli részét felmutatni, hogy a családom hál' Istennek lévő tagjai, szüleim generációk, nagyszülők generációk, meséljék el, hogy itt merre jártak, milyen történeteik voltak, hogy bele tudjam rakni 1900-tól, vagy az első világháborútól azt, hogy
össze, elhúz egészet. Irodában tehetség meg belerakok egy pomárót, aki majd nyomod egy gyilkosság után. Legyen ilyen rejtélyes a végszó. Én nagyon köszönöm, hogy válaszoltál ezekre a kérdésekre, köszönöm, hogy eljöttetek, és akkor majd találkozunk még. Igazság, azt köszönöm.